Szeretettel köszöntünk a Szeresd a várost, Szeresd az egyházat címmel ellátott ima alkalmon. A múlt héten kezdődött sorozatunkat folytatjuk, mely pünkösdig tart. Péntek esténként videós ima alkalmon foglaljuk össze az eheti témát, ebbe kapcsolódhatsz be ma is. Buzdítunk, hogy rögzítsd lelki felismeréseidet, hogy számodra is áttekinthető legyen az az ív, amit bejártál, és azok a tapasztalatok, üzenetek, amiket Isten lelke ihletett, megmaradjanak. Szívemhez szól minden szavad, megérint minden gondolat, a bánatot magam mögött hagyom. Ó, felemelsz, megtartasz karodon. Ó, felemelsz, megtartasz karodon. Be kérlek, szent lélekkel, jó utakon, így vezess el, hogy értsem az akaratod végre. És szálljon rám isteni béke. És szálljon rám isteni béke. Minden szavad, megérint minden gondolat, a bánatot magam mögött hagyom. Ó, felemelsz, megtartasz karodon. Ó, felemelsz, megtartasz karodon. Tölts be, kérlek, szent lélekkel, jó utakon, így vezess el, hogy értsem az akaratod végre. És szálljon rám isteni béke. És szálljon rám isteni béke. Ima alkalmunkat kezdjük közös imádsággal. Uram, a lelkeddel bennem lakozol, és imádkozol bennem, hiszen azért jöttél, hogy megkerest és megtaláld az elveszettet. Az imádságban rám találsz, ahogyan én rád találok. Az imádság nagy boldogság, énünk áldott halála, királyi feltámadás Krisztus testének közösségére.
Miért építünk várost? Mi a város? Egyszerre torzult a bűn miatt, és mégis annak a színtere, ahol az embernek adott kulturális mandátuma kibontakozik. Gyakran csak úgy látjuk, mint a bűnös város. Ugyanakkor az emberi történelem a Biblia tanulsága szerint egy városba fut ki. Ez az új Jeruzsálem. Hogyan segít ez a bibliai látomás meglátni városunkban a szépet és a jót, valamint hogyan segít jobban szeretni a várost? Uram, kérem a vezetésedet, hogy meglássam a bűn rontását a városunkban. Abban, ahogy éljük életünket, a legkisebb egységben, a családokban, a párkapcsolatunkban. Törd meg szívemet a kapcsolataim megtörtsége felett. Tégy együttérzővé a családok megtörtsége felett. Gondoljuk át, kiket látunk a városban, milyen hivatásban lévő emberekkel találkozunk. Kikkel találkozol a közlekedés, vásárlás, élelmiszer előállítás, gyógyítás, oktatás, művészet területeim. Miben láttam a jót, miben tapasztaltam a bűn torzító hatását. Imádkozzunk ezekért az emberekért. Adjunk hálát Isten gondviseléséért, amit ezeken az embereken keresztül is megtapasztalunk. A babiloni fogságba hurcoltaknak, így üzent Jeremiás próféta szavaival az Úristen.
Építsetek házakat, és lakjatok bennük. Ültessetek kerteket, és egyétek azok gyümölcsét. Házasodjatok, szülessenek fiaitok és leányaitok. Házasítsátok meg fiaitokat, és adjátok férjhez leányaitokat. Szüljenek azok fiúkat és lányokat. Szaporodjatok azon a helyen, és ne fogyjatok. Fáradozzatok annak a városnak a jólétén, ahová fogságba vitettelek titeket, és imádkozzatok érte az Úrhoz, mert annak a jólététől függ a ti jólétetek is. Mert csak én tudom, mi a tervem veletek. Így szól az Úr. Jólétet és nem romlást tervezek, és reményteljes jövő az, amelyet nektek szánok. Hogyan lehetne élni, Istent szolgálni abban a Babilonban, amely földig rombolta Jeruzsálemet és az Úrházát? Hogyan lehetne egy ilyen istentelen közegben építkezni, szeretni és sokasodni, esküvői örömünnepet tartani? Hogyan dolgozhatnánk egy idegen város jólétén? Meggondolom, hogy amit itt a próféta üzen a fogságban élő népnek, nem kevesebb, mint amit Jézus él és tanít. Áldássá lenni az ellenségnek. Uram, kérlek mutasd meg, ha bármi akadályozza bennem, hogy szeressem a várost, ahol élek. Vizsgáld meg a szívem, és ha kell, leplezd le a büszkeségem, a megvetésem, a közömbösségem, a körülöttem élők iránt. Segíts, hogy szeressem a várost, és imádkozzam érte hozzád, szüntelenül. Mutasd meg, mit tehetek a lakókörnyezetemért, a szomszédaimért, amit eddig nem tettem. Imádkozzunk most közösen. Szent Isten, ahol a te lelked munkálkodik, ott imádkozik a szív és a száj. Felébreszted és mozgatod az én szívemet és ajkamat, én pedig engedem, hogy ébressz és mozdíts magad felé a te akaratod titkának megismerésére. Nem is kell keresnem azt, kit bízol rám. Annyit kell csak tennem, hogy várok és csendben maradok. Rád tekintek, még akkor is, amikor rejtve maradsz. Rád hallgatok, még akkor is, amikor hallgatsz.
tovább beszélgetünk. Isten igéjét olvasom a Jelenések könyvének 22. fejezetéből. Azután megmutatta nekem az élet vizének folyóját, amely ragyogó, mint a kristály, és az Isten és a bárány trónjából ered. A város főútjának közepén, a folyó két ága között van az élet fája, amely 12-szer hoz termést, minden egyes hónapban megadja a termését, és a fa levelei a népek gyógyítására szolgálnak. És semmi nem lesz többi átok alatt a városban, hanem az Isten és a bárány trónja lesz benne. Szolgái imádják őt, és látni fogják az ő arcát, és az ő neve lesz a homlokukon. Éjszaka sem lesz többé, és nem lesz szükségük lámpásra, sem napvilágra, mert az Úristen fénylik fölöttük, és uralkodnak örökkön, örökké. Kérem az Urat, hogy láthassam vele együtt az új Jeruzsálemet, azt a várost, amely a mennyből száll alá. Megpróbálom ennek a fényében elképzelni városunkat. Milyen lenne, ha az élet vizének folyója az utcánkon folyna? Ha nem lenne átok a városon? Ha itt lenne köztünk az Úr trónja, és mindenki ismerné és imádná a bárányt? Az utcák megtelnek majd fenséges dicséretekkel. Városunk népe így kiált, halleluja! Nemzetünk térdre hull, leteszi életét a kezedbe. Minden nép lábadhoz borul, Jézus! Az utcák megtelnek majd fenséges dicséretekkel. Oh.
Imádkozzunk együtt. Te tisztítod meg gondolatainkat, és tiszta lelkiismeretet teremtesz bennünk, hogy megújuljon az ég és a föld. Csodáid részesévé teszel minket. Erőt soha nem szűnik meg rajtunk és bennünk munkálkodni. Legyünk bár türelmetlenek, csüggettek, fáradtak, te mégsem fáradsz bele, hogy bizalmat táplálj a csüggedőkbe. Ezért nem szabad csalódást okoznunk neked azzal sem, hogy lebecsüljük csekély munkánkat. Az imádság után buzdítunk, hogy az alábbi gyakorlati feladatot is végezd el. Ezen a hétvégén beszélgess egy felnőtt ismerősöddel, családtagoddal arról, hogy ő hogyan látja a várost, a kerületet, ahol ő él és dolgozik. A beszélgetés után imádságban reflektálj arra, hogyan áldás ennek az embernek a munkája mindannyiunk számára, és mit tanít arról, ahogy Isten szereti és fenntartja a várost. Hálásak vagyunk érted és imádságaidért. Köszönjük, hogy együtt járhatjuk ezt az utat. Ha szívesen beszélgetnél ima tapasztalataidról, akkor szombat este, azaz április 25-én 8 órától szeretettel várunk online beszélgetésünkön. Ha szeretnél bekapcsolódni a beszélgetésbe, jelezd a Krisztus Háló csoportban, vagy írj e-mailt az alábbi címre: f.lillu007@gmail.com. Isten áldjon!